Az 5S módszer. Otthon. Mi az 5S? Szelektálás, elrendezés, takarítás, standardizálás, fenntartás. Illetve egy nagyon fontos, a biztonság. Célok nélkül az erőfeszítés fölösleges, szóval mi a célunk? Célunk a szobámban alkalmazni az 5S módszert. Nézzük a szoba méreteit, illetve a benne lévő bútorok méreteit. Ahogy láthatjátok, meglehetősen kicsi a szobám, ezért ábrázolom is, hogy könnyebben értelmezhető legyen. Jelenlegi bútorkészlethez ez a legoptimálisabb elrendezés. Szóval, nézzük meg a szobát élőben. Figyelem, nem így élek. Ahogy láthatjuk, az 5S módszer előtt teljes káosz uralkodik. Semminek sincs helye, olyan dolgok vannak a szobában, amelyeknek nem kéne ott lenniük. Ruhák teljesen rendezetlenek, olyan ruhák is vannak, amelyeket már régen nem használtam. Hogy könnyebb legyen a dolgom, 4 részre osztom a szobát. Ezt a 4 elemet fogom egyesével rendbe rakni. Elsőnek az 5S szelektálás, illetve elrendezés pontjait fogom alkalmazni. Kezdjük a kis szekrényel. Célom itt, hogy a teteje, középső szint, illetve az alsó szint rendezettebb legyen, illetve többnyire csak személyes és fontos tárgyak maradjanak itt. Ezek lesznek a tárgyak, amelyek majd kellenek, és ezek a tárgyak, amelyeket majd máshova el fogok tenni. Lehet szobán kívül, lehet szobán belül. És ez az elrendezés utáni állapot. Ahogy láthatjuk, sokkal szebb. Kezdjük hát az asztallal. Itt is a káosz uralkodik. Olyan tárgyak vannak jelen, amelyeket nem használok minden nap, vagy nem a szobában lenne a helyük. Továbbá számomra a legfontosabb S szabály, a biztonság is sértve van itt, mivel annak a légfegyvernek nem ott a helye. Folytassuk a szelektálást. Ezek azok a tárgyak, melyek az íróasztalban benne voltak. Ezek nem fognak kelleni. Ezek fognak kelleni. Ezek az íróasztal feletti polcon voltak, ezek kelleni fognak, és ezek nem fognak kelleni. Szelektálás és elrendezés után így néz ki a polc. Így néz ki az íróasztal egyik fele, és így néznek ki a fiókok. A standardizálást már itt megkezdtem, vettem 9 pár egyforma zoknit. A régi zoknikat meg elkülönítettem. Nézzük meg eddigi haladásunkat. Folytassuk a nagy szekrénnyel. Ahogy láthatjuk, a szekrény tetején teljes káosz uralkodik. Ezt a helyet sokkal jobban fel tudnánk használni. Itt a ruhák rendezetlenek, olyan ruhadarabok is vannak, amelyeket már régóta nem használtam. És itt van utána, a ruhákat átrendeztem, az van jobb oldalt, amelyet legutoljára használtam. Közben találtunk a fegyvernek egy biztonságosabb helyet, illetve a szekrénynek ebben a részében tárolom a nadrágaimat. A szekrény tetejét is rendbe raktuk. Jöjjön az ágy. Ahogy láthatjuk, így nézett ki előtte, és így nézett ki utána. Nézzük is meg a végeredményt.
Ahogy említettem, vettem 9 pár egyforma zoknit. Ez segít a standardizálásban. A félpár zokni problémát sikerült megoldanom. Így tudok helyet, illetve időt spórolni. Továbbá a standardizálás és a fenntartás érdekében csinálhatom azt, hogy egymáshoz illő ruhadarabokat veszek, és azokat a ruhadarabokat, amelyeket már nem használom, eladományozom, eladom. A takarítás is nagyon fontos. Ezért úgy döntöttem, hogy minden nap 5 percet legalább fordítok takarításra, és minden második héten egy nagyobb takarítást elvégzek. Így tisztább, higiénikusabb és szebb maradhat a szobám. Köszönöm a figyelmet. Ha van ötletetek, hogy hogyan alkalmazzam továbbá az 5-est a szobámban, mit csináltam jól, mit csináltam rosszul, nyugodtan osszátok meg a véleményeteket. Sziasztok!